Szevasztok! Kisinyov, Autogara Lokala itt mögöttünk, és pont lekéstük a 2-es buszt, megyünk bort inni. Janó, mit szólsz ehhez? Ez egy kiváló gondolat. És akkor, ha már lekéstük a buszt, akkor körülnézünk itt a buszpályaudvaron. Itt ilyen helyi járatok indulnak, a miénk a 2-es, itt most egy 10-es áll benne, egy ilyen Isuzu. Egyébként 6 lejabuszjegy, és nincs napi jegy, meg ilyenek, hanem csak vonaljegy van és bérlet. Végülis a bérlet se drága, valami 200 valahány lej, egy moldován lej egyébként 20 forint, úgyhogy az a 200 valahány lejes is 5000 lenne a havi bérlet, de nem tudjuk, hogy kell-e hozzá fénykép, meg ilyenek, úgyhogy olyat inkább nem veszünk. 6 lejes, 120 forintos jegyekkel utazunk. Itt állnak az autóbuszok, várnak indulásra, és mindenféle bazárok vannak itt a végállomáson. Van egy nagyon jó kis kocsma, jót kávéztunk itt, 15 leér, 300 forintért, kávé, cappuccino, minden. Ilyen kis teraszos, de sört is lehet inni. Eleinte, ahova beültünk, nem volt moldáv sör, de itt van Kisinyov sör, úgyhogy ez e tekintetben jó, bár mi most borozni megyünk, úgyhogy sört nem kóstolunk, és egyébként ilyenkor hétköznap délelőtt, ilyenkor nagyon sok busz áll itt, várnak indulásra, műszaki pihenőznek. Itt mondták a többiek, hogy kéreckedjünk be a tartózkodóba, hát ha ott 5 leér kapunk kávét 100 forintért, a buszos kávét, de azért erre nem volt merszünk, illetve hát nem tudjuk úgy a nyelvet, se a román, se az oroszt, hogy ezt megtehessük. És akkor itt fogunk mi is fölülni. Hát ilyen lazán van véve, mert csak egy induló kocsiállás van, de simán beáll 2 busz. Itt közben felfedeztem, hogy olyan egyirányú utcatáblák vannak, mint Ausztriában. A hátsó busz elindult, és indul a másik is. Egyébként itt Kisinyovban buszok és trollibuszok vannak. A villamos közlekedés az valamikor az 50-es vagy a 60-as években megszűnt, gyakorlatilag a trollik váltották a villamosokat. És hétköznap délelőtt itt is van egy kis araszolás, bár nem annyira vészes. Azért csak egy fővárosról beszélünk. Az előbb jobban be volt dugulva. És akkor Janó nem lacafacázik, Janó alapoz, ha már lekéstük a buszt. Hogy érzed magad így, hogy fél órát kell várni a buszra, Janó? Ja, én nagyon ráérek. Na. Én nem versenyezni jöttem meg maratoni futónak, én élvezem itt ezt a kényelmes, lassú életet, ami itt van. És itt a helyiek kedvelt itala a vodka, amivel nem hiszem, hogy nagy titkot árultam el. Ez egy decis adag, ez 25 lej, az 500 forint kereken. Ennyiért itt kapni egy deci. Hülyének is megéri, hát még nekem. Hát még nekem. Úgyhogy én itt kényelmesen nézegetem az életet. Szívom magamba a látványt, döntöm magamba a vodkát, és ez nekem így jó. Lassan, óvatosan. Érkezik a mi buszunk. Ugye a másik rajtkockához áll, nem a peronoshoz. Felszálltunk a buszra, indulunk. Lezáródtak az ajtók. És van ilyen korszerű megoldás is jegyváltása. De van kalauz néni a buszon, és nála is lehet jegyet venni. Úgyhogy mi most ezt a megoldást választjuk. Kalauz néninél megvettük a jegyeket, ilyen tekercsről tépi le, 6 lejegy jegy. De egyébként szerintem, ha ez nálunk lenne, akkor a turistáknak 9-ért adnák megfordítva. De itt nem vágják át az embert, itt okés a rendszer. És egyébként munka lehetőség, hogyha szeretnétek itt élni és dolgozni, akkor 13 000 leér jöhetnek kalauznak a buszra, olyan 260 000 forint. Itt megtudhatjuk, hogy az otthoni internet és tévé és telefon előfizetés 120 lejbe kerül, 2400 forint.
Egyébként elég jó net van, legalábbis a szállásunkon elég jó. A kapaszkodóra van fölakasztva a reklám. És amúgy Moldova egy biztonságos ország, de azért itt a buszon felhívják a figyelmünket egy matricával, hogy vigyázzunk a zsebtolvajokra. Talán ez a legnagyobb baj, ami érhet minket, hát erre pedig vigyázzunk. Leelőztük a trollibuszt. Amúgy délbe indult a buszunk, és tele van a busz, mint a déli busz, szó szerint. Hát elég zsúfoltak itt a járművek, ahogy elnéztem. A busz elején a kis ikonok és szentképek ki vannak téve. Reméljük, hogy nem Isten segedelmére van szükségünk ahhoz, hogy biztonságban odaérjünk. Szerintem itt azért jól vezetnek a sofőrök, mert hát azért itt más a közlekedési morál, meg a hozzáállás, és itt lazábbak, többet szabálytalankodnak, viszont ugye sokkal jobban figyelnek egymásra az emberek, a sofőrök. Úgyhogy gondolom, hogy itt egy buszjárművezetőnek olyan rutinja lehet, hogy ihaj. Egyébként itt az álláshirdetéseken ilyen fiatal hölgyek a kalauzok, mert úgy eddig mindig csak néniket láttunk. De mondjuk nekünk tök mindegy. Kalauzsofőrt is keresnek. Nincs írva a fizetés. Valaki kedvet kapják meg kicsi jófogú sofőrnek. Egyébként nincsenek hegyek, viszont ilyen dimbes dombos az egész ország szinte, a déli része az ilyen szkepve. A nagyobb északabbi része az meg ilyen dimbes dombos, amúgy 425 méter a legmagasabb pont. Trikovára érkeztünk, és itt vannak a borospincék, állítólag a világ leghosszabb borospincéi. Állítólag ez a börtön. Elég bizarrul néz ki. Szeretnétek itt ülni? Mondjuk közel van a borospince. Azért nem szeretném, ha itt lecsuknának. Ezzel érkeztünk. És a néni mutatta, hogy a kalauz néni, hogy merre kell menni. Pont itt a börtönnél szálltunk le. Úgyhogy ha rosszul viselkedünk a borospincében, akkor ide kerülünk. Hát reméljük, hogy nem fog így történni. Viszont a börtön sarkában van egy kis kocsma, és oda be fogunk nézni. Azt mondják itt a többiek, hogy a kocsma is olyan szakadt, mint a börtön. Hát megnézzük és iszunk valamit. Hát, ha nem csuknak le. Tévedtünk a kis kiülős asztalkákról, azt hittük, hogy kocsma, de ez itt a börtönnek a főbejárata. Már ki is jött a Smasser néni, hogy mit akarunk itt,
És gondolom azért van itt, mert a szabadulókat, akik várják, azok lehet, hogy itt tudnak egy kicsit várakozni. Hát minden esetre mi akkor nem szeretnénk ott időt tölteni, inkább akkor a Borospincét választjuk. Magyar György Aratna. Igen? Itt, ahogy elnéztem itt az épületeket. Ja, a börtönkörülményekre gondolsz? Igen. Nem szeretnék bekerülni egy napra se. Úgyhogy betartjuk a szabályokat. Iván remélem körülnéz, mielőtt átmegy az úton, mert baromi gyorsan bederik a kóterba, és onnan már nem jön ki. Igen, és itt Janó mögött pedig a Kockalada. Annyira sok régi szovjet autót nem lehet itt látni Moldovában, legalábbis itt Kisinyovban nem. De egy-kettő azért előfordul. Innen kintről is ránézünk egy kicsit a kóterra. Nem szeretnénk bekerülni, az tény. Lehetnek itt börtönviszonyok. Egyébként itt, ahogy jövünk, mindenki tudja, hogy idegeneket látnak itt leszállni a buszról, meg kóvályogni. Mindenki tudja, már mutatják, hogy merre kell menni. Mert hogy hát kb. Mint Tokajba idegen jön, az úgyis csak borozni jött, gondolják, és egyébként meg jól gondolják. Amúgy egy kicsit Moldováról, mert még erről nem beszéltünk. Területe az körülbelül harmada Magyarországénak, 30 000 négyzetkilométer körüli. A lakossága viszont arányaiban még alacsonyabb, 2,5 millió ember a moldovai rész, és a transznisztriain még körülbelül fél millióan élnek, tehát ilyen bő 3 millió a lakosság Transznisztriával együtt. És itt is óriási a kivándorlás, hiszen Európa legszegényebb államaként tartják számon. Egyébként ez nem látszik annyira, tehát az árak sem annyira alacsonyak, olcsóbb sok minden, mint nálunk, de nem annyival alacsonyabb, mint amennyivel alacsonyabbak a fizetések. És az utcai közállapotokon sem látszik, hogy ennyire szegény az ország. Talán az állomás környékén van egy elég nagy terület, ahol az utcán ilyen bazárok vannak, ilyen használt cikktől kínai kacatig minden. Talán ez utal rá, majd ezt is meg fogjuk nézni. Nem ebben a videóban, hanem egy másikban, Kisinyovi videóban. De úgy általában a városon, meg itt most erre nem tudom, hogy Kisinyovhoz tartozik-e, vagy külön település. Tehát, hogy itt nem látszik, hogy ez olyan szegény vidék lenne, bár lehet, hogy bortermővidék, és nem annyira szegény, mint esetleg Moldovának más részei. Amúgy az ipara viszonylag fejletlen Moldovának. Kisinyov, ami valamelyest iparváros, és Transznisztriában vannak iparvárosok, de főleg a mezőgazdaság jellemző erre az országra. És hát elég alacsony a GDP, mondjuk én egymással ellentétes adatokat láttam, úgyhogy nem merem bemondani, hogy mennyi, de majd lehet, hogy utána nézek. Hát például 1 kiló dióbél tisztítva a piacon 1000 forint volt átszámítva. Általában, ahol a kézzel végzett munka olcsó, ott azt jelenti, hogy általában a fizetések nem magasak. Tehát kisebb a hozzáadott értéke, és ezen le lehet mérni, hogy elmegy az ember a piacra, és ha a mezőgazdasági termékek olcsók, akkor az azt jelenti, hogy viszonylag alacsonyak a fizetések. A gazdagabb országban, iparilag fejlettebb országban inkább a gépekkel végzett munka az olcsóbb, tehát most mondjuk egy tévét veszel, vagy egy nem tudom, akármit. Igen, ott a gépekbe fektetik. Tehát igen, ott az olcsó, ellenben az élelmiszer és a mezőgazdasági termékek drágábbak, mert a munkabérek magasak, ezért nagy az élő munkaigény. Tehát innen lehet látni, de egyébként nagyon nem tudni mekkorák a fizetések. Amiket olvas az ember, hogy az átlagfizetés 174 000 forint átszámítva nettóba. Most itt láttunk egy álláshirdetés 130 000 lejről, az 260 000 forint. Igen, itt a kalauz, amit mutattam a plakátot a vonaton. Vagy 13 vonaton, a buszon. Az 260 000 forint. Az fele tudja, hogy itt mennyit vonnak le adóra, mert az igen, valószínű, hogy bruttó. Az valószínűleg bruttó. Az adótartalom szerintem valamivel alacsonyabb, mint nálunk. Tehát járulék itt is van. Igen, de sokkal nem. Tehát azért
Annyira alacsony adók nincsenek már. Hát akkor sajnos, hogy az a 260 bruttó átszámolva az olyan 170 nettó lehet itt hát is. Körülbelül igen. Mint az átlagfizetés. Igen, tehát ez egy ilyen átlagfizetés lehet így nettóba. Turista buszok is jönnek, úgyhogy jó felé megyünk. Arról szól itt a történet, hogy állítólag itt szovjet katonai bázis volt, és 200 kilométernyi ilyen pincerendszer alagút van a hegyoldalban, és tulajdonképpen amikor az oroszok kimentek, akkor alakult itt át a történet, és akkor ezt a pincerendszert elkezdték boros pincének használni. Azt most nem tudom, hogy ez most itt tó vagy folyó, majd mindjárt megnézzük a Google térképen, de nézzétek meg, hogy megy át rajta a villanyvezeték. Meg is érkeztünk a pincerendszer bejáratához. Ilyen boros üvegekből kirakott dolog fogad. Nagyon jó. Mindjárt egy ilyen bástyaszerű épület, ami mellett egy nagy teraszos borozó, meg lehet, hogy étterem is van, azt majd meglátjuk. De mi először a pincéket akarjuk megnézni, nem Janó? Megvettük a jegyeket, itt kis ízelítő található ezeken a fotókon. Jó pofa ilyen szalma bálák, mindenféle tökökkel, virágokkal. És hát addig megkajálunk, mert soká lesz a menet, le tudunk menni a pincékbe, és ott lesz egy kis borkóstolás. Egyébként ez nem olyan olcsó, mert 400 lej volt 8000 forint, hogyha simán csak a séta, és 600, hogyha van benne kóstolás is. És itt egy emlékmű található Krikováról, egy ilyen szobor, és gondolom, hogy ez a pincerendszernek az alaprajzát jelképezheti. Hát ilyen összetett óriási nagy pincerendszer van, azt mondják, hogy a legnagyobb. Közben megnéztem, ezen az emlékműszerű dolgon semmi érdemi információ nincs, tulajdonképpen méltatják a helyet. Hát szerintem délutánra mi is méltatni fogjuk, amikor megkóstoljuk a borokat. Amíg várakozunk a vezetésre, ahova levisznek minket a pincébe, addig egy jó ebédet elköltünk, és egy jó bort azért itt is megiszunk. És ilyen hangulatos helyen vagyunk, ilyen kazettás az egyik oldal, ilyen faragott kazettás fal. Gondolom, ezek ilyen népi motívumok, meg a mennyezet is ilyen. Szép. És egyébként itt jövünk le, mintha egy barlangba jönnénk, de lent ilyen nagyon szépen berendezett bárpult, és lent az étterem, ahol ülünk, helyi száraz fehérbort kértünk. Ilyen viasz dugóval van, vagy ilyen viasszal van lezárva. Most már többet nem. És megmutatom nektek az üveget. Még tocság egy picit. Mindjárt meg is kóstoljuk. Pedig most meg a víznél. Még emlékezhetem. 2022-es. Kóstoljunk. Igen. Na, akkor... Mint a profik, megszagoljuk. Jó, csak ahol van a kocsintás, mondom. Egészséges. Jó. Nem tudok nektek ilyen sommelier dumát előadni sajnos, de finom. Úgyhogy Rikári a sommelier így méltatja a bort, hogy finom, és iszik még egy kortyot. Kerül a legolcsóbbat. Jobb, mint látom. Egyébként kerül, amibe kerül, megvettük a legolcsóbb bort, és arra is 3-an dobtunk össze.
De hát ugye egy egész palackkal vettünk. De azt nézted ugye, hogy ez 60 eurós bor, amit iszol. 60 eurós? Csak úgy zárójelben. Igen. Igen? Aha. Azért van viasszal lezárva, ja. Ja. Kedves egészségedre. Kedves egészségünkre. Finom. Finom. Jól hogy a telefonját nyomkodja, nézd meg. Eljön ide borozni, és a telefonját nyomkodja. Én itt osztom meg az élményeimet. Ja. Amíg őket Rikári felveszi, és majd később fogja nyomkodni a telefonját, hogy ti is megtudjátok az ő élményeit. Ez így van. És egyébként nem tudom, ha és ott mindjárt 2022-es. Nem akarunk inkább frisset kérni, ez már régi. Hát mi ez? 2022-est hoztak És 2 van, éve. van, aki a történelmi borvidékeken Sört iszik. Hát, ő az igazi sörissza. igen. Hát, Egészségetekre. szégyen. Itt most látszik nagyon Janon, hogy szégyeli magát. Azért a szégyen Egyébként meg kell miatt iszik jegyeznem, egy kis sört. nagyon jól néz ki a bor. Nagyon ott van az üveg is, az egész, ahogy kitöltötték, ahogy benne van a pohárban. az üveg. Mindjárt megkóstolom a Ricsiét is, és akkor el tudom mondani, milyen az íze is. Így van. Így látom, hogy egy markáns ízvilág, tehát Ott a egy sommelier kulináris mondja. élmény. Ránézésből. Fogjátok, most megkérdezzük a Ricsit, hogy mi újság a TS-ben. Miért így kell? Eltartott kis ujja? Úgy, Ja, egyébként úgy, így, nem? Ja, az a pezsgő. úgy. És úgy, Ja, bocsánat, így kell fogni. és Alul. úgy. Ahogy a nagy magyar író mondja, a borral telt pohár csendülése megérinti a lelket. Ki ez, Krúdi? Nem, pálinkás motorbicikli, Ohriditónál olvasható. A Janó könyvében, igen. Idehozták. És akkor megkaptuk a kaját, ilyen kis sertéshús darabok, egy kis tojással, fetasajttal, polentával, ami ilyen kukorica kása, vagy nem is tudom, a puliszkához hasonlít. A tejfölt pedig felajánlom valakinek, mert én nem szeretem. És akkor roncsuk el a szájízünket ezután a finom bor után, egy kis kávéval. Egyébként a kávé is nagyon finom, de igazából a bor után megbántam, hogy kávét vettem, de most már mindegy. Nagyon jót kajáltunk, kb. Olyan átszámolva 8000 forintból, kaja, bor, kávé, minden volt, tehát hogy tulajdonképpen egy otthoni árból megkajáltunk itt egy egész jó, mondhatni puccos helyen, tehát relatíve elegáns helyen, úgyhogy jó volt. Most megyünk borospincét nézni, és bort kóstolni, orosz idegenvezetéssel fogunk menni a borospincében. Ilyen kis városnézővel visznek le minket. Van belőle kékvillogós is, ott mögöttünk egy olyan van, nem tudom, hogy az aki nagyon berugott, azt hozzák ki olyannal, vagy aki rosszul lesz. És ilyen kétrészes pótkocsis. Mindjárt indulunk. Elektromos a cucc. Akus. És már megyünk is be a pincébe. Tadám! Nagyon, nagyon nagy, mindenféle elágazó pincék vannak. Ott volt egy borszaképlet is. Egy darabig le lehet jönni gyalog is ezek szerint. Gyalog átkelő volt és ilyenek. Itt is a boros fordó. Nagyon látványos. Ide megérte eljönni.
angol és orosz nyelven lehet egyébként idegenvezetést kérni. Gyakorlatilag egy teljes város van itt a föld alatt. Borváros igazából, nagy komoly utcákkal. Ahol ez a kis vonat visz minket körbe, ez az akkumulátoros történet. Az utca nevek is feliratozva vannak. Igen. Az örök életre szól. De Janó, jó ez a túra, de én inkább azt kérdezném, hogy mikor rugunk be. Szerintem hamarosan. Akkor jó. Ismét. Amis ez az előszületésnap. Igen. Tegnap meglátogattuk a helyi Kisinyovi rockklubot, ahol sikerült szétcsapni magunkat. Ma folytatjuk. Van itt tartályos történet is. Nagyon komoly borkészítés folyik. Ez le van messzelve szerintem. Sokkal is kellett volna hozni. Kurva jó, ilyen hoztam ezt a puszulát. Alá félelmem van. Ez olyan, mint olyan szellemvasút, nem? De tényleg. Szocialista szellemvasútja. Vagy kifúrtál. Hadianyag raktár volt ez, és funkciót váltott tulajdonképpen. Nekem ez jobban tetszik igazából, mint ha lőszer lenne benne, meg fegyverek. Közben itt a pezsgős részleg, nem beszélek hangosan, mert tartják az előadást. De ez nem törvényszerű. Hogy? Hát, hogy az angol nyelvű az... Megyünk a sötétben, nem most fordulnak. Ja? Igen, már megyünk haza? Haza, nem is kell. Pezsgőgyár autóbuszforduló. Az előbb a pezsgőknél voltunk. Tulajdonképpen megyünk visszafelé. Természetesen autók is vannak lent, hiszen a üzem működéséhez le kell jönni a dolgozóknak, illetve szállítani az anyagokat. Talán a feliratnál a szerelmesek, vagy a bor szerelmesei fotózkodhatnak. Vikóba Cinema filmet is fognak vetíteni a dologról. Ha fölmegyünk a Wi-Fi-re, akkor állítólag magyarul követhetjük. Jaj, Janó, kocincsunk egyet. Rosszul fogom. Igen. Ennek így kell szólni.
a szakemberek kezébe, így szól. Прошу, пожалуйста, присаживайтесь. Что это? Искушение? Наслаждение? Или, может быть, существенная часть истории и культуры? Miért baj ez neked? A Rikári videón megnézheted, hogy hogy ütött el a boros pincébe az autó, miközben a buszra szálltam fel. Ezért Magyarországon elmegyógyintézetbe visztek. Moldáviába pedig természetesen meggyógyítanak, mert teljesen természetes, hogy a boros pincébe elüt egy autó, mert be vagy baszva. De otthon a Rikári videó ment meg az elmegyógyintézettől. Így van, mert megadjuk a Rikári videó linkjét, végignézik a bukaresti úttól kezdve egész végig, és teljesen világos, és nyilvánvaló lesz, hogy az események folyamata hogy láncolodik egymásba, mint egy, hogy mondják, láncreakciószerűen, amíg kiteljesedik a dráma. Egyébként nem úgy volt, hogy 4, csak ennyi a gond van. Igen, én is azért, nem azért, mert megfázom. De egyébként szerintem, ha végignézik a Rikári videókat, hogy ilyen Bukarest, éjszakai vonat, Moldova, akkor lehet, hogy mégis az elmegyógyintézetbe zárnak. Lehet. Натуральным. Примерно 5 минут. Если вы хотите, можете зайти, пофотографировать, поставить свечку без проблем. После того мы пойдем дальше. Но пойдем дальше только здесь. Пока останавливаемся. Ortodox kápolna is van lent. A mérés nagyon fontos, ugye a valászatban is, és a szőlészetben. És még egy régi palack. Ez itt a múzeum rész tulajdonképpen. Ezt ilyen szép nagy amfóra is. Láthatók, akik nem fizettek a borért. Különböző politikusok, akik itt jártak. Magyart nem látok közöttük, de lehet, hogy van. A Civilatev from Sarajevo. Rázadon a hideg, amikor néztem, de annyira. Itt a kis táblákon ott van, hogy kinek a részére tárolják ezeket a borokat. Természetesen semmit a kéznek, mindent a szemnek, és sajnos semmit a toroknak, bár ugye lesz borkóstoló a végén, illetve már egy ilyen habzóbort kóstoltunk a moziteremben. Gondolom itt lehetnek az igazán VIP borok, mert ide nem is lehet bemenni. Látsz valamilyen olyan nevet? Vagy rágooglizunk. Ki van rakva üvegekből az évszám. És tulajdonképpen a bor temploma tekinthetjük annak is. Itt van, ahol
vásárolni, mert mindjárt lesz olyan is, ahol vásárolni is lehet. Ja, nem a technika, hanem a kompozíció. Ez a VIP nem jön, de lehet, hogy itt lesz a kóstoló. Itt tulajdonképpen a pincerendszer térképe is stilizálva. Óriási nagy labirintus, hát azért egyedül itt el lehetne tévedni rendesen. Ez a VIP. Itt azért elborozgatnátok, nem? Hol népszerű és hol fogyasztják a krikovai borokat. Magyarország rajta van? Nincs rajta, mert nekünk van saját borunk, úgyhogy nekünk nem kell innen importálni. De ha már eljöttünk ide, azért megkóstolgatjuk. Apukám, eljöttünk a Mennyországba, ennyit tudok hozzáfőzni. Egész. Igazából én nem is szeretnék már visszamenni. Én nagyon jól nem vagyok itt. Minden túlzósra befizetünk. Szerintem még megyünk egy bérletet, itt nincs valami bérlet, havi bérlet. És minden nap eljövünk. Igen, megyünk hármat. De csak egy hétre jöttünk. Heti egy nincs. Hát akkor veszünk egy heti bérletet. Nagyon finom. Első osztályos. És jól tippeltünk, hogy ebben a gyönyörű teremben van a kóstoló, Gustavske. Az full. Király. Janó. Ízlik, Janó? Nem is tudom, melyik a jobb. De ez ízlik. Nekem most a pezsgő ízlik, vagy esik jobban. A bors jó. De van így jó. Furcsa, hogy más azért. Tiszta gyümölcs. Szerbusz barátom. Isten értessen benne. Isten értessen. Kána jó Isten, Ez az hogy élet. eljutottunk ide. Komolyan mondom. Így van. Exkluzív borkóstoló Rikárival. A sommelier dumákat még mindig ne várjátok tőlem, de az örömöt az arcomon azt láthatjátok. Borszakértő az nem vagyok, de szeretem. És egy jó vöröset is kapunk. Itt a borszak üzletnél bevásároltunk, és innen tulajdonképpen már szabad foglalkozás van, magunk kell, hogy kimenjünk gyalog. Ott jelzi, hogy merre van, arra van a kijárat, de még a többiek benn vannak az üzletben, úgyhogy addig én itt várakozom. Vettünk bort, pezsgőt és Krikova hűtőmágnest. Ott vásárol a csapa. És a kéklámpással fogunk utazni. Ott jön a másik félreálló. Megyünk a Basztiába. Nem, most megyünk a Sifre. Hallod? Megyünk a Sifre oda. Azt mondom. Lehet egyből oda vissza. Basztiába. Там уже Миша выехал. Ez nagyon klassz, hogy ilyen térképes. Вывозили там другая группа, они не идут с тобой. Mi ez, 2? Persze. Hú, ez most ilyen üzé. Rock is. A kék lámpással megyünk, reméljük, hogy nem a bőribe visznek minket. Itt már szűkebbek az ülések, ez már csapatszállító. Átkötve, egy macaggal, felhelyezve, sokkal nem tudsz látik azt, hogy tudsz mindent szólni inkább. Milyen csoportok A részegvendégek azt szolgálják föl, akinek már
Rikári, úgy videózzál, hogy ne a páosztok legyen a közepén a képnek. Szedd össze. Hol van már nyugi? Megnyugodtan És kihoztak minket, kérdés, hogy megállunk a kijáratnál, vagy megyünk a bőribe. De megyünk még egy kört? Én meg akarok fizetni még egy. Nagyon nagy a forgalom. addig beülünk ide. De ott mindenféleképpen ülünk a barátainknak a megtévedt honfitársai. De szedtek kéne neked? Barátják. Ciao! Zoli, nem kéne meginni a gesztetet? Meg is érkeztünk. Muszulás, erre. És a kék lámpással jöttünk. Kihoztak minket, de elengedtek. És Mit itt van a vettél? párna, vettem a 2 párna van benne, egy a nejemnek, egy meg nekem. Ó, ez csak nem levendula illatú Van szagolt meg Rikári. Tényleg jó illata van a levendula. Főmérnök úr. Nem jönnek rá a miek molyok. Molylepkék, és nagyon jót alszol. És átkötve moldovással, úgyhogy gyerekek. Én azt javaslom, hogy menjünk fel a börtönhöz a kisboltba, és vegyünk egy kis vodkát 100 forintért. Támogatom az ötletet. Kérem, nem kapunk meg. Kérem, 500, tartsatok Rikárival, és 500-ért ittam az a állomáson kis egy vodka decit. 47. adását azt itt most megtartjuk. Rögtönzötten, és én is fogok nyilatkozni. Kösz szépen. Rendben. És akkor itt a csapat az gyalogozik vissza a buszhoz. Hát nem mondanám, hogy ittasak vagyunk. Mérsékelt szalonspicc, végül is 4 pohár bor, illetve abból 1 pezsgő volt, és ilyen kicsike. Jó volt. Most azt mondják a srácok, hogy valamit még inni kell a busz megállóba, állítólag van ott egy magazin, de majd ezt mindjárt meglátjuk. Ha nagyon lerészegedünk, azt nem fogom közvetíteni. A mozaikosan felújított lakótelep. És itt a srácok beülős helyet akarnak keresni. Ha már itt elkezdtünk borozni, akkor az a terv, hogy ígyunk még. Hát én túl nagy mennyiségre nem vagyok hitelesítve, de hát majd meglátjuk, hogy mit hoz a sors, az élet és a sodrás. Így csapolják a sört, hogy fungába kicsapolják, és az kerül kiöntésre a korsóba. Annyira nem vagyok ügyes, mint az Oktoberfesten a csajok, de ott a Kringeres bögrébe kaptuk, vagy bögrébe, korsóba, de echte moldáv sör, kisinyovi, ha minden igaz, de abban nem vagyok biztos. Menet közben megittunk néhány üveg sört, így bor után, és a busz megállóban állunk. Erről az oldalról a busz megálló tábla látható, vissza Kisinyovba a busz, és nagyon egyszerűen megvan oldal, a másik oldalára föl van festve a menetrend, és hát ez egyébként egy csomó helyen nem divat, tehát például Romániában is egy csomó helyen nincs kiírva, itt Moldáviában ki van írva a menetrend, hogy mikor indul a busz. Mi a 21 óra 28-assal fogunk menni, 2-es busz Kisinyovba. És akkor Janu, aki ennek az útnak egyáltalán az értelmi szerzője, vele köszönünk el ebből a mai videóból. De hogy értékeled a mai napot? Kurva jó. Szerintem is. Ezt mindenkinek ajánlom, gyertek el, ha van módotok rá Krikovába, gyertek el, minden fillért megér a belépő, az egész olyan élmény, ami nem azt mondom, hogy megfizetetlen, mert megfizethető, tehát eljössz ide és megfizethető. Pont ez az, hogy megfizethető, igen. Sok helyen jártam a világban, ez az egyik legjobb élmény volt, ami ma ért engem. Én mindenkinek ajánlom. Úgyhogy remélem, hogy nektek is tetszett ez a krikovai kaland. Mi most megvárjuk a buszt, ez egy unalmasabb történet lesz. És ezt már nem közvetítem nektek. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Nagyon köszönöm, hogy támogatjátok a csatornát. Rikári voltam Moldovából, Kisinyov mellett Krikovából, és itt mellettem Janóval és a többiekkel. Sziasztok! Csősz! Megjött a buszunk, visszafelé, körjárat, és megyünk visszafelé vele. Na,
Hát akkor ugye